Sziasztok! Ebben a videóban elhoztam egy új barátom, őt úgy hívják Tristan. És ez kicsit furcsa lesz, mert ilyet régen csinál, vagy hát ilyet még nem találhattatok a csatornám, de ez olyan videó lesz, ahol 3 dolgot nem szabad egyszerre csinálni. Nem, mondunk egymásnak vicceket, és aki nevet, annak kell enni egy savanyú cukrot. Ez lenne az a cukor. És hát az lenne ennek a lényege, hogy ráadásul aki fintorog, vagy valami arckifejezést csinál a cukornál, mert savanyú, akkor is kell még egy viccet mondani, akkor ja, és plusz ugye még meg kell lenni a cukrot is, és nem szabad nevetni, szóval szerintem induljon is el az a videó. Na, Tristan kezdte. Mondjad. Gyerektartalom, szóval úgy. Na, mondja. Akkor kezdem én. Na. Zöld, vagy nem, várja, melyiket. Tudom már. Zöld erdőben jártam, piros hányást láttam, rózsaszín tojást láttam, annyira be voltam baszva, hogy mi legyen a kölni. Azt mondtam, belepisálok, legyen az a kölni. Nem nevetett, akkor most ő mond egy viccet. Zöld erdőbe jártam, gyilkosságot láttam, én voltam a tettes, ide a 30 000-est. Jó, de muszáj nevetnem. Na jó. A cukrot azt ki fogom bírni fintorgás nélkül. Ezt nézzétek. Ja, és be kell venni a szádba, össze kell rágni ráadásul, szóval nem csak így gyorsan lenyeled, meg ilyen nincs. És ugye fintorgás nélkül. Ezt is hozzá akartam még tenni, szóval 3, 2, 1. Na, ezen most nem nevettem. A viccen persze nevetek. Na, zöld erdőben jártam, zöld fingot láttam, azt mondom, hú de büdös, belehudoztam a kölnibe, szabad-e húgyozni rád-e? Látszik, akkor nem. Akkor 1-0. Na, akkor most én mondok. Na, igen. Zöld erdőben jártam, elfáradtam lábam, leültem egy hidegkőre, ott maradt a pöcsömszőre. Amúgy ezeket ne nézzétek, gyerekek, aki olyan kicsi, mert amúgy ez gyerektartalom lenne. Az lenne. Gyerektartalom lenne. Na mindegy. Akkor nézzük. Itt van kezembe. Jó, nem fintorgottam. Na is. Nem áll. Ebből csak egyet eszek meg ezt. És akkor marad későbbre is, és akkor nem kell venned, hogyha nem még egyszer nevetsz. Igen. Ide rúgtam be a fára, a fa tetejére, oda. És még mindig ott van. Nem, leszedtem. Én ráztam agyon a fát. Tudod, mit találtam? Egy ilyen értékes láncot. Az jó. Na mindegy, folytassuk szerintem a videót. Te itt tudsz ülni. Igen. Amúgy a kezünkről ne is beszéljünk, szóval tiszta ilyen cukros. Ja, meg én előtte bunkert építettem.
Hát én is, mert én fönt voltam még ott az Adriánnál. Mi az Adriánnál? Aki Igen. nem cserél velem mostanában? Igen, ott fönt a nagy játszótéren. Na jó van vele, tudod? Na, most én mondok egy viccet. Zöld erdőben jártam, piros hudot láttam. Azt súgta a fülembe, hugyozzak a... Hugyozzak a kérdőjel. 3 darab kérdőjel. Fotatére. Nem nevetett. Nem baj, attól még megeszem. Miért már kívántad? Én is. Közben amúgy a környezetszennyezőknek mondjuk, ha megtalálom, segbe rúgom. Amúgy ezután figyeljetek, Ja, mert ez a videó után szemétszedő videó is lesz, utána meg lesz egy beszélgetős videó, ahol el fogom én mondani, hogy miért ne szemeteljetek. Most is találtunk egy üvegszilánkot, ez majd később a következő videóban jöhet, mert ez egy példa lesz. Itt a csavar is, az is jól jön. Ja! Dika, ezt megtartom. Oh. Erre... Te, azt vedd föl. Fogd meg a telefont és vedd föl, azt az üvegszilánk. Hallod, nézzétek már meg, itt is egy hülye üvegszilánk. Nem hiszem el. Majd utána, na, szerintem ennek a videónak vége van, mert ő nem nevet. Szóval ennek a videónak vége van. Na, csumi-csumi! Csumi-csumi!